lótartás és lovaglás ma már nem csak a mezőgazdaság számára fontos, az elmúlt évtizedekben egyre nagyobb figyelmet kapott a lovas sport is. Egyre többen kezdtek el lovagolni, ennek megfelelően létesültek lovasiskolák, próbáltuk azt, hogy szakmailag is úgy képezni az oktatást, az oktatókat, az edzőket, hogy azok megfelelően tudják átadni a modern sportnak megfelelően a lehetőségeket, a tudást, és hát úgy alakult, hogy így 2020-ra már szinte minden településen, minden részén az országnak vannak lovardák, megvannak talán a feltételek. 2017. decemberében született meg a kormánydöntés arról, hogy Nyíregyházán is szükség van egy fedeles lovardára. A fiatalok számára biztosítanak lehetőséget arra, hogy a lovas sportot válasszák. A szakemberek szerint a magyar utánpótlás az egyik legjobb Európában, felnőtt díjugratásban pedig Közép-Kelet-Európában hazánk listavezetőnek számít. Nekünk a fő célunk sportvezetőknek, hogy mindenki sportoljon, ahhoz viszont kellenek olyan sportlétesítmények, amelyekbe be tudjuk hozni a gyermekeket, vagy akár a fiatalokat, vagy akár az élsportolókat, akár nemzetközi szintről, vagy akár ténylegesen azt tudjuk mondani, hogy a 21. században meg tudjuk tartani a gyerekeket a sportban, és a lovasport valóban egyre népszerűbb, de ahhoz nagyon fontos, hogy a fejlesztések menjenek. A lovarda nem csak a sportot szolgálja majd a városban és a térségben, hanem a kultúrát és a turizmust is. Itt van egy Nicsi Laba szálloda, tehát a feltételek a turizmushoz adottak, ez a lósportra is igaz, hiszen lehet ide versenyeket hozni, de még ilyen produkciókra is, mint például ma este lesz, és én azt remélem, hogy ez a jövőben még erősödni fog. A szerda esti előadást 20 ló és 60 lovas részételével tartották meg. Délután stábunk ott járt, akkor azonban még üres volt az 1000 fős nézőtér. Ez egy 34 méter x 71 méteres épület, tehát egy 2400 négyzetméter, ami egy 27 x 65 méteres pályát foglal magába, ami gyakorlatilag a saját céljainkra, de akár nemzetközi versenyek megrendezésére is alkalmas nagyságrend. A beruházás értéke az bőven meghaladja 300 millió forintot, támogatás összege a 150 millió forint volt. Az épület 11,5 méter magas, a megfelelő levegőcsere és levegő mennyiség miatt egész évben használható, hiszen hőszigetelt télen-nyáron tompítani tudja a külső hőmérséklet változásait. Az új lovardát 99%-ban saját tenyésztésű lovak edzésére, sportkarrierjük felépítésére használják majd. Évente 10-15 csikó születik a nyíregyházi tenyésztőnél, amelyek később kiváló eredményekkel szerepelnek a nemzetközi versenyeken is.